Mi történik akkor, hogyha keresztezzük H.P. Lovecraft poliparcú, borzasztó istenségét, Cthulhut egy francia illusztrátorral és íróval? Mármint nem úgy. Egy hatalmas csomag, amiben valami kozmikusan borzasztó rejlik elvileg. Szabadítsuk ki, ebből még úgysem történt baj. Tekintettel arra, hogy ez életem első videóra rögzített könyves csomagbontása, és hogy már a tesz videó alatt is sikerült majdnem összetörnöm magamat, így kérlek kívánjatok sok szerencsét, és kezdjük is el a csomagbontást. Amíg drága jó múltbéli énem bajlódik egy kicsit a csomagnak a kibontásával, addig én így a szerkesztő szobámból, ami igazából ugyanaz a kis sarok, ahol felvettem ezt a videót, csak később, kicsit kontextusba helyezném ezt az egész történetet. Ezt nem így terveztem. H.P. Lovecraft, mint szerző valószínűleg sokatok fülében csenghet ismerősen, hiszen őt gyakorlatilag a kozmikus horror atyjának tekintjük, viszont az illusztrátor, aki elkészítette ezeket a gyönyörű rajzokat ehhez a könyvhöz, ő egy kevésbé ismert alkotó, a nevét pedig előre is elnézést kérek a teljes francia népességtől és mindenkitől, aki beszél franciául. François Baranger. Szóval François Baranger, illusztrátor-író készítette ezeket a rajzokat a könyvhöz, aki olyan filmekhez készített már például koncepciós rajzokat, mint a Harry Potter, a Titánok harca, a Szépség és a szörnyeteg, vagy olyan számítógépes játékokhoz, mint a Heavy Rain vagy a Beyond Two Souls. Angolul ez a Lovecraft-Baranger páros, nyilván nem úgy, hogy egy időben éltek, 4 kötetet eredményezett most eddig a videónak az elkészüléséig. Ez az egyik a Cthulhu hívása, amit most láttok, a másik az Őrület hegyei első és második kötete, illetve van a Rémület Dunwich-ben, ugye ennek az angol címe ez a The Dunwich Horror. Jaj, te jó ég. Ma nem vagyok az idegen nyelveknek a magaslatán. Konkrétan ez a magyar kiadás, amit én itt megpróbáltam kiszabadítani, a Multiverzum kiadó gondozásában jelenhetett meg nekünk itt Magyarországon, és előre is üzenem a kiadónak, hogy ha jön a többi kötet, az Őrület hegyei és a Dunwich Horror, akkor abszolút van már legalább egy stabil vevőjük. De feltételezem több is. Elvégre nem gondolom, hogy csak engem nyűgözött volna le ennyire az, amit hamarosan látni fogunk. Nézzétek csak. Na, azt mondjuk nem gondoltam volna, hogy pont egy csomagbontós videóba fogok így megizzadni, de végül is sikerült. Oké, eljött az ideje, hogy egy kicsit rendet rakjunk a környezetünkben. Jaj! Meg is van. Te jó ég. Szinte légpárnás. Ehhez hozom a körömvágóollót. Alapvetően ez egy gyűjtői korlátozott számú kiadás, 500 darabot készítenek belőle, és a jelenlegi információk szerint ebből nem fog újranyomás készülni. Egyébként, amikor ez a könyv először megjelent a hírfolyamomban, hirdetés formájában, azonnal le is csaptam rá, ugyanis van egy külföldi videós, Hi guys, it's Quinn here. főleg tudományos fantasztikus irodalommal foglalkozik, illetve régebben rengeteg drónok harcás videója volt, már a könyveket dolgozta föl gyakorlatilag. És ő neki volt egy olyan videója, amiben bemutatott egy csomó különböző Lovecraft munkásságát tömörítő kiadást, könyveket, képregényeket, és ezek között ott volt ez a Baranger féle verzió is. Akkor még, amikor ő ezt készítette, akkor csak a Cthulhu hívása, illetve, és tudom, Cthulhunak a nevét sem jól ejtem valószínűleg, mindegy. Lényeg az az, hogy gyakorlatilag akkor még a Cthulhu hívása volt kint, illetve az Őrület hegyeinek az első kötete, most már azért szerencsésebbek vagyunk, most már előrébb tart ez a történet, de akkor már tudtam, hogy nekem ez a könyv ez kelleni fog valahol, és amikor láttam, hogy magyarul is kiadták, akkor úgy voltam vele, hogy oké, Bálint, eljött az időd. Oha. Először fogok most én ebbe belelátni így ilyen módon.
ezek az illusztrációk valami zseniálisak. Ez... gyerekek, ez borzasztó jó. Ez megvett engem kilóra. Hello! Remélem, hogy tetszett a videó nektek. Ez alapvetően most számomra egy kicsit ilyen kísérletibb jellegű témafeldolgozás volt, sőt, nem is a témát dolgoztuk föl, hanem azt a szerencsétlen sorsú dobozt, akit a szükségesnél borzasztóbb módon nyitottam ki. Ezt nem így terveztem. Viszont tudom, hogy most alapvetően nem igazán beszéltünk például Lovecraftról, mint szerzőről, vagy a munkásságáról érdemben, úgyhogy arra szeretnélek kérni titeket, hogyha érdekelne titeket egy ilyen témafeldolgozás, hogy beszélgessünk erről egy kicsit, kérlek jelezzétek felém a komment szekcióban. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha még mindig itt vagytok. Vigyázzatok magatokra nagyon, köszönök mindent, sziasztok!